Ez a 2013-as Agárdi Rett-szindrómás alapítvány tábora. Itt van 8 Rett-szindrómás kislány, 10 segítővel, 3 anyuka, 1 apuka, van 6 év gyerek velünk, meg egy kutya. Fejlesztésekkel dús tábor, nem csak felügyeletről van szó, hanem fejlesztésről is. Ez a tábor azért fontos, vagy azért jó, mert egyrészt nagyon jó a Rett-szindrómás gyerekeknek, mert kicsit kiszakadnak az otthoni mindennapokból, új helyen vannak, vízparton, közösségben. Sok problémával jár ez a Rett-szindróma, ami ilyen durva genetikai eltérés, és tényleg igazi hősök a lányok, és emellett ilyen vidámok is, szeretnivalók. Napról napra látszik rajtuk a fejlődés, az, hogy előrébb tudnak egy-egy lépéssel lépni, még ha ezek a lépések sokkal kisebbek is, mint az épp kortársaiknak. Másrészt jó a szülőknek, akiknek van lehetőségük arra, hogy a gyerek nélkül legyenek valamennyit. Jó az önkénteseknek, akiknek lehetőségük van arra, hogy ne csak elméletben ismerkedjenek meg a sérült gyerekekkel. Itt 24 órán keresztül velük vagyunk, szóval ez is egy más tapasztalat, mint az iskolákban a gyakorlatokon, ahol 1-2 órát találkozunk velünk, mondjuk kifejezetten csak feladathelyzetben, de itt azért egy egész héten át, meg tényleg 24 órán keresztül, és ez is egy másfajta tapasztalat őket ennyire megismerni. Jó az évgyerekeknek, akik látják, hogy a sérült gyerekek is pontosan ugyanolyan programokon vesznek részt, ugyanúgy megy egy tábor velük. Ezek a lányok nagyon-nagyon jól tudnak kommunikálni, nagyon szociálisak, és ha mi meg akarjuk őket érteni, akkor meg fogjuk őket érteni. Ha nem akarjuk, akkor viszont nem. Hiszen a lányok így nem tudnak beszélni, és nagyon okosak szerintem. Szerintem nem ismerik őket, és félnek tőlük. Picit szomorú az, hogy az embernek a többsége nem figyeli a halmozottan sérült gyerekekre, vagy nem tartanak fontosnak. Miután ennyire összetett a probléma, ami a lányokkal van, ezért legtöbbször sokkal inkább tudunk egymásnak mi szülők segíteni, információval, tapasztalattal, mint hogyha egy egész orvoscsapat lenne körülöttünk. Az érzés, hogy ritka beteg a gyerek, és nincsenek sokan, akik ilyen helyzetben vannak, ez egy elég nehéz helyzet, különösen az elején a családoknak, és együtt sokkal többet lehet elérni, és sokkal jobban lehet képviselni a lányokat. Igen. Még gyereket is hozzák ide, jó? Kistvánnak is kezeltem. Én támogatom őket, amiben tudom, segítek nekik, meg szeretem őket, és ők pedig visszahozzák ezt a szeretetet. És így rengeteg energiát adunk egymásnak. Az a plusz, amit adhatok ezzel akár a családoknak, akár az önkénteseknek, az olyan energiát mozgat meg az emberben, amiből tudja csinálni a következő mindennapokat. Fordul azaz! Menjél vissza! És kész! Nem ingyenes a tábor, csak azoknak, akik nagyon rossz anyagi helyzetben vannak. És szerintem hát nagyon jó lenne, ha ingyen lenne ez a tábor, és ha több lány tudna részt venni és élvezni ezt a lehetőséget.